Azon gondolkodtam, hogy megbeszélhetnénk, vagy beszélgethetnénk arról, hogy a zsidó és a cigány kultúra, hétköznapok, szokások, stb. Között milyen hasonlóságok vannak. Te ezen gondolkodtál már? Igen, és én azt gondolom, hogy van sok több is szerintem, így a lányom által ugye jobban beleláttam egy kicsit, amiket hazahozott így az iskolából. Mert hogy a lányod zsidó gimnáziumba járt? Igen. És miért? Mert másik iskolába járt. Na, itt is előjött ez az előítélet. Hát annyira rosszul érezte magát a lányom ott, hogy már a végén be se akart járni iskolába. Mondta, hogy anya, amikor be kell mennem, fekete felhők vannak. Egyik legjobb tanuló volt az iskolába, és annyira utált oda bejárni, mert kiközösítették őt. Mi Magyarországon kilépünk az utcára, látszik, ránk van írva, cigány. Na ott érdekes módon, hogy minden volt, a lányom is, meg mi is, csak cigány nem. Tehát indiaiak, olaszok, valami arab, keletiek, minden voltunk, de csak cigány nem. Akkor megtudták, akkor ránk kérdeztek, hogy mi indiaiak vagyunk? Nem, mi Magyarországon élő cigányok vagyunk. Ja, és akkor így utána így teljesen így igen változás lett bennük az emberekbe, hogy furcsa is volt szerintem nekik, hogy mit keres ott egy cigány egy ilyen jó nevű iskolába, de egy másik közösség, és rögtön befogadták a lányomat. Tehát nagyon más. Megértették azt a kulturális különbséget, amit a másik helyen nem tudtak felfogni, megérteni, és sőt, segítették azt. Mi ez a kulturális különbség, ami ennyire jelen van a hétköznapokban, vagy konfliktusra ad okot? Például az, hogy nem értették meg, hogy a lányom miért nem úgy barátkozik csak egy fiúval, hogy egy fiú társaságban ő nem fog oda menni, és ott egy lányként mondjuk ott beszélgetni a fiúkkal, főleg nem nyilvánosan, és akkor ez csak egy példa. De mondjuk, ha több lány, több fiú csoportosan, az már rendben van? Hát így iskolai szinten azt mondom még igen, de már mondjuk külön egyedül nem biztos, hogy ez megvalósul. Vagy hogy csak úgy, ha fiú társaságban úgy kísérgetik, mondjuk a buszig elgyalogolnak, nem jó, mert főleg egy idősebb lánynál ez nem illő. Látják, és akkor híre megy, hogy halt a fiúkkal, ő ott egybe van, és nem való. Ez csak egy példa. Én felírtam ilyen pontokat, amiről szerintem beszélgethetnénk. Az egyik ilyen a tudás. A zsidó kultúrában a tudás, az írás, az olvasni tudás, az egy fontos dolog, főleg az írás, minden rögzítve van, amit lehet. Ugye ott a házasság is egy ilyen levélen alapul. Ez hogy van a roma kultúrában? Sajnos nálunk ez nincs így, tehát hogy a házasság az nem egy papír miatt történik meg. Tehát nem azért, mert egy papíron van, és akkor már férjnek nevezem, nem. Onnantól fogva, hogy egy éjszakát is elhálnak, akkor az a férje volt, és együtt élnek, akkor azt már úgy hívjuk, hogy az a férje. Tehát nem a papírforma fogja megmondani, hogy most a férjem vagy sem, vagy a feleségem vagy sem. Úgyhogy ilyen formán nem olyan fontos, de most már azt veszem észre, hogy ezért kezd egyre inkább, de nem az elsődleges. A zsidó kultúrában van vállás az ókortól fogva. Nyilván az is egy szabályozott írással rögzített dolog a roma kultúrában. Van vállás? Vannak vállások, de ez sem papírforma. Tehát annak is megvannak az olyan fajta hozzáállásai, hogy mikor számít valaki annak, hogy már nem élek vele, és akkor tehát vannak olyan részei a kultúránknak, hogy mit illik egy nőnek, egy férfinak, mi az az idő, aminek el kell tennie, hogy azt mondja, hogy hát még egy hónap, ha mondjuk nem élnek együtt, akkor az még nem számít elválásnak. Éppen csak összevesztek, és akkor még simán, még egy év múlva is benne van a pakliba, hogy kibékülhetnek, miért ne. Tehát nem ilyen formán megvannak azok a helyzetek, amikor hogyan is számít valaki elváltnak.
Úgyhogy, és mondom, itt számít az, hogy egy nőről, egy férfiról beszélünk, sok minden, meg itt is azért van egy alap dolog, amit követni lehet, de nem minden kőbevésett. Tehát ezek, amit le kell szögeznem, hogy nem minden kőbevésett, egyéni dolog, egyéni helyzetek, mit miért, és nem a papír számít itt sem. Az általában a tanuláshoz, tudásátadáshoz, az hogy van? Mármint milyen tudás? Az élet tudása, vagy az iskolai? Fú, ez érdekes. Te különbséget teszel a kettő közt? Bizonyos értelemben igen. Igen, mert az, hogy most valaki elmegy tanulni, és nagyon jól megcsinálja az iskolai anyagot, a régi öregjeink is így tartották, attól még nem biztos, hogy az életre a talpra esett lesz, és ügyes. Hogy hiába kitűnően tanulhat valaki, meg az Isten megadja nekik azt a tehetséget, hogy tényleg kitűnően, gyorsan megtanulják, amit kell, de attól még nem lesz valaki talpra esett az életben, nem biztos. És igazán úgy tartja a cigány kultúra, hogy az élethez kell igazán tudás, és az élethez való hozzáállás, meglátás, bölcsesség és egyébhez kell igazán, de természetesen tehát az írás, olvasás, meg egyébnek a fontossága is fontos, főleg mai világban azt gondolom, hogy egyre inkább, és hál' Istennek nem csak nekem, hanem az egész közösségnek egyre fontosabb, hogy azért tanuljanak a fiataljaink. Aztán egyre többen tanulnak is, de még ez még egy kicsit odébb van. Nekem az a megfigyelésem, hogy a roma kultúra inkább szóbeli, nem? Inkább szóban, dalban adják át egyik generáció a másiknak. És tehát azt szoktam mondani, hogy a zenénk hordozza a kultúránkat is. Tehát a kultúránk, a zene is olyan, hogy van sok minden, amit például szavakkal nem mondunk el, vagy nem illő annyira, vagy nem beszélünk. Ilyen ugye a szomorú helyzetek, egyebek, hogy nem szoktunk annyira arról beszélni, de egy dalban az érzelmi állapotot könnyebben mondjuk el, vagy üzenünk egymásnak, vagy a szeretetről is valahogy nagyobb a súlya egy dalban például, és igen, a kultúránk, vagy a közösségünknek, vagy a megtörtént dolgok ugye megszólalnak a dalokban, és ilyen téren fontos. És igen, továbbadhatjuk, és a mai napig például a zenében még ott van, tehát a múltat is megismerhetik a fiataljaink, hogy körülbelül mik lehettek, mert ugye úgy íródtak meg a szövegek is, és akár még a mi generációnk az, aki még a régi múltat még láthatta, már ugye annyit változott a világ, de ez nem csak a cigány közösségre igaz, tehát az egész világra, hogy itt az internet az a legnagyobb változás a világban, ami mindenkihez eljut és elért, a kultúránkat is elérte, és én azt gondolom, hogy negatív irányba vitte. Amikor azt mondod, hogy közösség, akkor pontosan mire gondolsz? Elmondom, hogy ez miért furcsa, mert ugye olyan is van, hogy zsidó közösség, de hogy mire gondolunk vajon közben, hogy a zsidóságban is vannak, hogyha vallási értelemben nézzük, a neológok, az ortodoxok, akkor ha úgy nézzük, akkor vannak a vallásosak, vannak a nem vallásosak. De hogy a zsidóságban van mondjuk egy közösség, vagy egy zsinagóga, vagy egy hely, ahova, tehát hogy az például biztos, hogy akik rendszeresen oda járnak, ők egy közösség. De hogy ezen kívül nyilván tágabban is értelmezhető. Amikor te azt mondod, hogy közösség, te mire gondolsz? Hol találhatók ezek az emberek? Mitől közösség? Azt szoktam mondani, hogy kisebb közösségnek nevezhető az, amikor egy család is összejön, és együtt vannak, együtt megélnek dolgokat, legyen az pozitív, negatív. Ez egy kisebb közösség, és van egy nagyobb közösség, ami
azt gondolom, hogy nem csak maga a hely adja a közösséget, tehát az, hogy most régen ugye a cigányok katolikusak, istenfélők, és tehát nem csak egy templom adhat egy közösségi helyet, teret, hanem bárhol, ahol többen összejönnek, azt gondolom, az már egy közösség, és közösségi szinten, hogy vannak olyan dolgok, amit együtt ott úgy tudnak megbeszélni, vagy úgy találkoznak, akár spontán módon is többen, azok mind közösségek. És hogy tudják azt, hogy a közösségi szinteken hogy működik, akár egy beszélgetés. Miért, hogy működik? Az a féle tiszteletadás így beszélgetés közben is, amit így kölcsönösen cserélnek ilyenkor. Tehát nem az van, mint otthon, hogy olyankor, hogy egy apa, anya, vagy egy napi szinten, aki talál, vagy együtt élnek egy házban, akár testvér a testvérrel. Tehát ott egy más dolog történik. Ezek mind ott úgy megjelennek. És tényleg bárhol történhet ez, ahol többen, akár véletlenszerűen is találkoznak. De lehet ez egy esküvő, egy születésnap, vagy csak spontán, ahogy egymáshoz átmegyünk, és beszélgetünk. De egy nagyon új dolog az internet itt is, hogy már ott is egy közösséget tud úgy alkotni valaki, vagy valakik, hogy otthon vannak. Úgyhogy már ez is ilyen változás, ami én azt gondolom negatív, mert a személyes találkozás, reakciókat az nem pótolja az írás. Érintőlegesen már említetted a családot. Hogy működik egy roma család? Én azt gondolom, hogy elsődleges a közösségekben, a családokban a gyerekek, tehát mindenek fölött. És nyilván megvan mindenkinek a maga szerepe, a férfi, azt mondják mindig, a férfi viseli a kalapot, tehát az övé az utolsó szó. Nyilván megvan a fontossága egy asszonynak is, egy férfinak is a szerepe, nagyszülőknek is, az idősebb generációknak, az ő szavuk, ha hozzászólnak, vagy meghallgatni a véleményüket, hogy mihez mit szólnak, ugye többet tapasztaltak, többet láttak. Úgyhogy ezeknek fontosságai vannak egy családban, azt gondolom. És az, hogy egy fiatal mikor válik felnőtté, ez is egy fontos dolog egy családban. Nagyon nehéz erről beszélni, meg mi számít minek, mert... A zsidóságban ez is szabályozva van. Amikor 13 éves a fiú, akkor felnőtt lesz. Akkor olvas a Tórából, és akkor ő belép a felnőttek közösségébe, onnantól kezdve megilleti minden jog, ami egy felnőtt férfit. A lányoknál ez 12 év, de nálatok ez hogy van? Nálunk nincs így korhoz kötve. Tehát nálunk, amíg valaki nem felelős a gyerekéért, vagyis hát, hogy mondjam el, amikor felelős vagy szülőként a gyerekedért, amikor már ő is felelős valakiért, akkor vált igazán felnőtté. Tehát ha az van, hogy mondjuk nekem, csak példát mondok, hogy van is egy lányom, és ő amíg kicsi volt, és addig még én is szinte gyereknek számítottam, és a szüleim, ha olyan dolog volt, akkor nyilván a hátukat kellett tartsák, vagy kellett volna. Tehát addig ők igazán ha bármi probléma van, akkor megkeresik a szülőket. De ha már én is eljutok olyan korba, vagy a férjem olyan korba jut, hogy már az ő gyerekei úgymond eladósoros, és ő is majd felelős lesz, hogy a gyerekének a tetteiért, stb., hogy mit, vagy milyen gondolkodás, vagy hogy beszélni vele dolgokról. És eladó soros lesz, főleg férhez megnősül, onnantól fogva válik igazán, akkor válunk felnőtté.
de akkor is számít, hogy az idősebbek mit mondanak. És hogy akkor már nem biztos, hogy majd az én szülőmhöz mennek már oda, hogy én mit tettem, vagy mit nem, vagy stb. Ezek is nehéz megmagyarázni, meg elmondani, mert helyzetek vannak. De hogy így az általánosság, meg ezt tapasztaljuk, hogy ilyenkor válik igazán felnőtté valaki. Addig, ha bármi probléma van, vagy megbeszélni való, akkor az idősebbeknek, tehát szülőnek szólnak, hogy figyelj, gyere ide. Mert a fiad ezt és ezt csinálta, hát húzd már meg a fülét, vagy állítsd már le, vagy szólj rá, hogy ezt ne csinálja többé, vagy gyere, mert szeretnénk valamit, akkor a szülőhöz mennek. A családon belüli problémák mennyire maradnak családon belül, illetve mennyire gyakorol a közösség kontrollt? Tehát van a szűk család, és a nagyobb család, és majd csak később tud belépni a közösség. Attól függ, milyen helyzet van, milyen problémáról beszélünk, kikről. Tehát ezek is annyira egyediek, és milyen probléma az, amiről beszélnek. Ha egy családon belül egy olyan problémáról beszélünk, hogy fiatalok összevesztek, két kis fiatal pár, hát ha nem tudják már egyedül megbeszélni a dolgokat, akkor ott vannak a szülők, hogy hát mondjátok el, mi a probléma, hát ha tudunk segíteni, és akkor ott van, és van ilyen, hogy akkor kicsit ráhatással tudnak lenni a fiatalokra, hogy hát figyelj ide, most te is rosszul gondoltad a dolgokat, hát egy kicsit legyetek elnézőbbek egymással, csak ezek példák. Tehát van ez a szint, és van ettől sokkal ugye nagyobb, ahogy mondtam, a nagyobb családi dolog, és akkor utána a közösségi, hogy már a külső ember is. De ezek is tényleg olyanok, hogy nem mindegy, hogy az a közösség nem biztos, hogy beleszól, mert azt mondja, hogy figyelj, a családodról van szó, a testvéredről, attól függ tényleg, hogy milyen helyzetről beszélünk és kikről, és mi a probléma tárgya. Ha már családon belül vagyunk, a másik ilyen sarkalatos pont az étkezés, az ételek. Igazából olyan, hogy zsidó konyhát, vannak zsidó ételek, de hogy annyira vegyes, mert hogy ahogy vándoroltak, mindig merítettek abból, amilyen környezetbe érkeztek. Tehát egyrészt ez Izraelben a közel-keleti konyha, a pita, falafel, az abszolút arab hatás, akkor Kelet-Európában ezek mind ilyen kelet-európai lengyel, akár a magyar konyhából is vannak. Milyen a roma konyha, illetve igen, milyen a roma konyha, és milyen az étkezés, mint ritus? Hát igen, valóban én is azt gondolom, hogy kell, hogy legyen ebben nálunk is ez, biztos a vándorlás során azért így ragadt ránk, sőt az anyaországból is. Nyilván így értem ezt, hogy akkor mi Magyarországi cigányok vagyunk, akkor az anyaországunk Magyarország, és az itteni konyha nyilván hatott ránk. De valahogy mégis másabb, tehát sokkal fűszeresebb, markánsabb és zsírosabb, csípősebb, tehát így szeretik. Tehát ha nem is csípős mondjuk egy pörkölt, ha egy esküvő van, egy picit nem csípősebb, akkor megeszik finom, de jobban megeszik, ha picit enyhén csípősebb. És rituálék, hát külön így rituálé nincs. Tehát ha csak a kisebb családi közösség van, akkor nyilván akkor attól függ. Például van, hogy egyszerre esznek, de ez is olyan nem helyzetfüggőek. Mert ha pont mondjuk nekem dolgom van, közben ugye megfőztem és tálalok, akkor nem biztos, hogy van időm most nekem is odaülni, mert közben akkor kitálalok, hát még amíg kenyeret vágok, stb. Vagy nem biztos, hogy eszek rögtön, mert megtelítődöm, és akkor nem bírok enni. És akkor csak a család eszik úgy, vagy mert pont még más egyéb dolgot csinálok, és nem biztos, hogy akkor én oda beülök, de ugyanúgy tálalunk, közösen leülnek enni a család. Ha van idő, vagy jól esik, akkor én is. Tehát nincsen kőbevésve, hogy ez így és úgy kell lenni. Nyilván, ha közösségében vagyunk, mert nagyobb család van, akkor már ott más a dolog. Hogy példát mondjak, hogy
Ugye már beszéltünk erről, hogy nők és férfiak, gyerekek külön esznek, tehát a gyerekek a nőkkel, mert nem ülünk be a férfiakhoz, ha már többen vannak, vagy akkor... Ennek van racionális magyarázata? Nyilván biztos, és van, meg mi tudjuk, a közösségben élők tudják, hogy nem való, nem illik. Egyik dolgáról nem beszélek, a másik meg például az, hogy a férfiak beszélhetnek olyan dolgokról, ami nem tartozik a nőkre, ugyanúgy a nők is a nőknek való dolgokról beszélnek, nem biztos, hogy a férfiakra tartozik, ugye a nők megbeszélnek dolgokat egymás közt, vagy fordítva férfiak is. Meg hát másként beszélnek, azért van, hogy a férfiak egymás közt úgy beszélnek egymással, hogy egy nő nem kell hallja. Itt például a nők előtt a férfiak nem való csúnyán beszéljenek, tehát ott csúnya szavakat használjanak, mondanak, de hülyeségből viccelődhetnek ők egymás közt, és akkor ennek is megvan az a féle tiszteletadás, mondja, mindegy. És akkor ezek miatt sem, tehát ezeket tudjuk, hogy még ha nem is mondjuk, beszéljük, de tudjuk közösségben élők, hogy nem való egy cigányasszony, hogy nem ül be. Tehát mondjuk egy esküvőn külön vannak a nők meg a férfiak? Nem biztos, hogy családonként ülnek, de egy idő után már ki szokott alakulni, hogy összeül egy férfi társaság, na oda biztos, hogy nő nem ül be. Hogy van a tánc? A tánc, hát ami legfőbb, az ugye nem érintjük meg egymást, nem illő. Ugye párba táncolnak általában, vagy fiúk szoktak külön egyedül, meg attól függ, hogy hol, miről van szó. Otthoni környezetben, ha éppen vendég jön, és akkor táncolnak, akkor nagyon szokták így a gyerekeket elsőnek, hogy táncoljanak, akkor táncol egyedül lány és fiúgyerek és együtt is, aztán később ugye az idősebbeket is így berakják táncolni. És ez is ilyen nem kőbevésett dolog semmi, mondom, hogy ez ilyen egyéni dolgok, és hogy de azért van, amikor így körbe állják a táncost, akkor ott illik megmutatni azt, hogy mit tudsz, akkor mindent bele szoktak adni, ha körbe állják, és akkor úgy táncol valaki. Aztán a közösségben úgy eltáncolgatnak ma már egyre jobban. Azt mondom, hogy eltáncolgatnak. A másik az öltözködés. Az a zsidóságban férfiakra, nőkre egyaránt vonatkozik, hogy a kulcsontot, a könyököt és a térdet ezt le kell fedni. Nyilván, tehát hogy ez az, ami szabályozva le van írva, tehát ennek mentén kialakult az, hogy a nők szoknyát hordanak, illetve a hajnak is van szerepe. Ez nálatok hogy van? Megvolt ez nálunk is régen, hogy mit illet, mit nem lehetett. Ma is, de nyilván követik a divatot, és itt sem kőbevésett minden, hanem van egy illendőség, egy kultúra, vagyis hát, hogy közösségben hogyan élünk. Az, hogy otthon ki hogy öltözik, magán dolga, a férje mit enged, mit nem enged, családja előtt, hogyan ez mindenki maga tudja, maga dönti el, de ha már kilép, és ahol cigányok is láthatják, hogy egy olyan közösségbe megy, ahova sokan mennek, ott azért ki tudják nézni egymást, hogy hát hogy van valaki felöltözve, és ez igaz tud lenni egy fiúra és lányra is. De ma már egyre többet látok olyat, hogy ez már változott nagyon sokat. Tehát annyira szabaddá kezd válni, hogy gyerekkorunkban hát úgy minket apám agyon ütött volna, hogyha mi úgy öltöztünk volna, tehát hogy rövidebb szoknyával úgy lenni, de nem. Most sem illő, de megcsinálják és felveszik, hogy rövidebb szoknyát, meg stb. Úgyhogy változik ez is. Te hordasz nadrágot? Nem illő asszonynak, és gyerekként is ezt láttam, ezt tanultam, nem való, és így nem is hordom. És ez, amit többször említettél, hogy megszólnak, az nem korlátoz, vagy nem teremt egy ilyen bizalmatlanságot a közösségen belül, hogy nagyon kell ügyelni arra, hogy hát ügyelni bizonyos dolgokat, hogy
megszólnak. Én kifejezetten ez érdekel, hogy a megszólásnak az tulajdonképpen mi ilyenkor tartunk valamitől, vagy mi a következménye a megszólásnak? Nem is következménye, csak hogy nagyon nehéz ezt megválaszolni. Vannak olyan helyzetek, hogy a megszólás az nem most konkrétan, hogy én oda megyek hozzád, és akkor azt mondom, hogy te miért, vagy így, meg úgy. Idősebb, ha még idegenebb is voltam, meg láttam már, hogy miért vagy te ilyen ruhába, vagy ha feketébe, tiszta feketébe van valaki, akkor megkérdezik, gyászolsz valakit? Tehát ez is, hogy ugye a színes ruhákat szerették jobban. Ma már divatból felvesszük a tiszta feketét, de az idősebb megszólal, aki ugye más tanult meg. De hanem, hogy sütymorognak az emberről, hogy néz ki, stb. Megad egy olyan felületet az ember másnak, hogy úgy viselkedjen az a másik ember, hogy ahogy nem való, mondjuk, és akkor azt mondják, hogy hát figyelj ide, miért, vagy akkor így felöltözve. Akkor másként kéne. De ez a nem való azért, ez ködös. Tehát, hogy ezt minimum, tehát zsidó gondolkodással minimum le kéne írni valahová, hogy mi való és mi nem. De nálunk nincsen leírva semmi, nem ezt a közösségünk tudja, kell, hogy pont ezért nehéz nekem beszélni ezekről, amikről nem szoktunk beszélni, hanem ott van, azt tudjuk, és akkor, mert abban nőttünk vele, és akkor nem kell róla még szinte beszélnünk se, hanem otthonról hozza mindenki, hogyha tehát vannak szavak, amiket el szoktam mondani, hogy szavak, amik a közösségünk, ha egy szót mondok, akkor tudja, hogy én az alatt mit értek. Nem kell megmagyaráznom. És az egy szó elég, ha azt mondom, és akkor azt ők tudják. És ugye, aki nem cigányként, vagy nem abban a közösségben, nem olyan közösségben nőtt bele, akkor nem fogja érteni, hogy ez micsoda, és akkor meg kell magyarázni, és ez a nehezebb. Mert nekem természetes is. Például most egy ilyen új, hát már egyre többeken látunk ugye rövidebb szoknyákat, és meg a dekoltást is, hogy jobban kint van, és akkor én így értem azt, hogy megszólják, hogyha olyan helyzetet teremt ezzel, teremthet. Persze megvan ennek is a miértje, meg hogyan ki, akkor ugye meg valakivel úgyis szembesül majd akkor, és akkor fogják mondani, de hát miért öltöztél? Vagy ha olyan helyzetet teremt, akkor az adott közösségként is idősebbek oda fogják mondani, jó, akkor miért adod meg a lehetőséget, hogy neked ilyet mondjanak, vagy így. A másik ilyen, ami szerintem hasonló lehet, a nyelv kérdése. Ugye van a héber nyelv, a tóra szövegek azok mai napig héber nyelven vannak, tehát aki a vallását gyakorolja, az ismeri ezt a nyelvet, illetve van a jiddis nyelv, ami egy ilyen hétköznapi keveréknyelv volt. Egyre kevésbé fontos ez ma, de nyilván kulturálisan dalokban még megvan. Nálatok is sokféle nyelv van, illetve van saját nyelvetek, és az sem egységes. Igen, hát azt tudni kell, hogy Magyarországon most 3 nagy cigány különböztetünk meg. Vannak az oláh cigányok, a beás és a rumugró cigányok. Most a rumugró cigányok, ők már nem beszélik a nyelvet. A beás cigányok óromán nyelvet beszélnek, tehát mi nem értjük meg az ő nyelvüket. És az oláh cigányok pedig a lovárit beszélik. Na, azon belül van sok nyelvjárás, tehát azon belül is sokféle cigány van, tehát az oláh cigányságon belül sokféle cigány van, és ezért a nyelvjárás is másabb. Sőt, van 2 nagy csoport, amit megkülönböztetünk azon belül is. Például, ami nagyon szembetűnő tud lenni, hogy másként tagadunk, de az rögtön meg tudja mutatni, hogy ki hova való lehet, vagyis hát milyen kasztba tartozhat. De mondom, hogy még azokon belül is van sokféle. És azt úgy tudom még összehasonlítani, hogy azt mondjuk, hogy luk vagy lyuk.
sokszor a nyelvből is már meg tudjuk határozni, hogy melyik fajta cigány lehet azon belül, melyik tájegységből jöhet. Ez is egy nehezebb dolog, de alapvetően megértjük egymást. Tehát aki a lovári nyelvet beszéli, azokkal alapvetően megértjük egymást, mert sok szó ugyanaz, vannak szavak, amik nem ugyanazok, de a szövegkörnyezetből ugye azt megtudjuk, vagy ha nem rákérdezünk. Ilyen szempontból ugye sokféle lehet, de egy viszont mégis. És nem csak itthon, hanem külföldön is. Tehát aki a lovárit beszéli, hiába nem tudom, orosz cigány lehet, ha ő a lovári nyelvet beszéli, akkor meg fogjuk érteni egymást vele. És nálunk nincs, vagyis hát most már egyre többen leírják, tehát vannak szótárak, és magánúton az ember tud lovári nyelvet tanulni, de egyébként nem. Mi otthonról hozzuk, otthon családban adjuk át a gyerekeknek, és mi is így kaptuk, mi is így adjuk tovább, de egyre jobban kihalóba van, mert a fiataljaink nem adják át a gyerekeiknek. Sajnos még családon belül is van így nálunk, hogy már a lányaink, fiaink nem beszélik a gyerekekhez a nyelvet, tehát nem cigányul beszélnek, hanem magyarul hozzájuk. Mi az idősebbek még beszélünk cigányul a gyerekekhez, így értik is, mindent megértenek az unokáim is például. És így reméljük, hogy még ők azért így tovább fogják tudni adni általunk az idősebbek által, de a szülők sajnos egyre kevésbé beszélnek cigányul a gyerekekkel. Neked mi az anyanyelved? Kettő is van. Magyar és a lovári cigánynyelv. Érdekes, hogy iskolában is, tehát hogy mindenféle nemzetiségi iskola van, de olyan nemzetiségi iskola, ahol a lovári a másik nyelv, olyan nincs, nem? Általános iskolai szinten nincs. Vidéken mostanában voltunk, és ott volt olyan, ahol nem egy központi iskolailag tervezett dolog az, hogy cigánynyelvet is tanulnak a gyerekek, hanem maga az iskolán belül sok-sok-sok cigány jár iskolába, és akkor így ugye próbálják visszatanítani az ottani cigányokat a nyelvvel, és akkor így oktatják. De nem egy központilag kiadott dolog, hogy ott most ők cigánynyelvet tanítsanak. Meg hát igen, nincs. Nem igazán tudok róla, hogy ez... Tehát én nem tudok róla konkrétan, hogy ez központilag egy iskola úgy működik, hogy ott a cigánynyelvet tanítsák. Rálátsz arra valamennyire, hogy a Magyarországon élő romák hány része beszél lovári nyelven, és uram, bocsánat, mennyi része anyanyelvi szintű? Tehát aki annyira komfortos, mert gondolom az újabb generáció azért nem beszél már a gyerekével, mert nem tud annyira, vagy nem komfortos annyira neki, nem? Nem tudom az okát. Nem tudom. Például a lányom nekem azt mondja indokként, hogy kétféle nyelvjárást is magáénak mondhat, mert én a férjemmel, Mazsival különböző nyelvet, tehát a lovárin belül két különbözőt beszélünk, és akkor a lányom azt mondta, hát nem tudja, melyiket használja. Akkor így inkább magyarul beszél. Aztán hiába mondjuk, hogy használd, amelyiket akarod, mind a kettő a sajátod. Nincs mit szégyen rajta, és használd, bármelyiket is használod, igaz, és a tiéd. Hát ő nem tudja eldönteni, és inkább magyarul mondja, de mindent megért cigányul, tehát a lányom is gyerekként cigányul beszélt csak. Aztán ugye a magyar nyelv az úgy is jönni fog, mert azt otthon is hallja azért, és értette mindig, de beszélni cigányul beszélt, és utána az adott volt, mert úgyis meg kell tanulja. Tehát, hogy beszélje is. Úgyhogy, hogy mennyire nem igazán látok rá, mert én ilyen kutatásokat sose végeztem. És tehát inkább azt mondanám, hogy így a zene által sok helyre eljutottunk, és ott mennyire tapasztaljuk azt, hogy ki mennyire szólal meg cigányul, hogy
igazából egyre kevesebben, még olyan családokban is, ahol tudom, hogy beszélnek cigányul, ott is már a fiatalabb generáció nem nagyon. Van, ahol, ami legszomorúbb, hogy nem is értik. Na, az a rosszabb. Mert az, hogy most nem beszél, de ért mindent, az még kerül egy olyan környezetbe, olyan helyzetbe, hogy elő tudja venni, és ha kell, meg fog tudni szólalni cigányul. De amikor már nem is érti, az nagy baj, súlyos. Az afelé vezet, hogy akkor kihalóba lesz a nyelvünk. És tudjuk, hogy ha egy nemzet a nyelve nélkül olyan, mintha nem létezne. Egy identitást vesztett társal közösségé válik, vagy nem tudom. De hogy határoznád meg a saját identitásod? És ebben nem csak nemzetiségekre gondolok, hanem minden elemre. Tehát mi az, amiből ez összeáll, és amik fontosak? Én magyar cigány vagyok. Magyarországon élő oláh cigány vagyok. Tehát az identitásomat azt így nevezném meg. Tehát az oláh cigányok azok, akik beszélik a nyelvet, és még a kultúrában élnek. Tehát ez fontos, mert nekem legalábbis fontos, mert hogy sokféle cigány van, és nem összekeverendő, azt gondolom, mert nagyon sokan összekeverik, és akkor így másképp van. Tehát az, hogy én oláh cigány vagyok, az azt is jelenti, hogy én benne is élek abban az adott kultúrában. A másik, a következő menüpontom, hát maga a zene. Hogy neked van valami kapcsolatod, ismereted a zsidó zenével, zsidó dallamokkal? Nagyon szeretem őket, nagyon szépek, és nem értem nyilván, ami nem magyarul van, azt nem értem, de közel állnak hozzám, mert hogy olyan érzelmi töltetet ad az is, tehát olyan érzelmi töltet van mögötte, ami miatt közel is áll hozzám. Szeretem azt, amikor egy zene, egy dallam, valami, amit meghallok, hogy érzelmeket közöl, bármilyen is legyen az, de közöljön valami olyan érzelmet, amit én megértek és megérint. És van egy különleges dallamvilága, úgyhogy ezeket én nagyon szeretem. És nem is olyan rég volt előadásunk tavasszal, nyáron. Melyik zsinagóga az? Nem a Dohány utca. Azt hiszem, igen, ott volt előadásunk, és közösen énekeltünk. Úgyhogy ez egy külön nagyon nagy élmény volt, és van egy olyan dalunk is, amit én a lányomtól tanultam meg, mert hogy az iskolában ő ezt énekelte, ő is ott tanulta, vagy nem tudom már visszavezetni, hogy honnan, mint. És nekünk nagyon megtetszett, nagyon szeretjük. Ez a Szólakakas. Igen, a Szólakakas, igen, és ez egyik kedvenc dalom. És ezt a Romángóval annyira megszerettük, megtetszett nekünk, hogy ezt fel is dolgoztuk. Ugye a zenei valami, az a tempók, van valami hasonlóság, amit nem tudok itt most konkrétan, úgy érzelmi dallamvilágot is valamennyire néha felfedezek, közel áll a szívemhez. Szerinted a zsidó mentalitásban és a cigány mentalitásban, vagy virtusban van közös metszet, van hasonlóság? Tehát kifejezetten ilyen esetekben, amikor ott vagytok a zsinagógában, csak ti vagytok, akkor vannak olyan energiák, vagy olyan összenézések, összekacsintások? Szerintem ez emberfüggő is. Tehát amikor a színpadra felmegyünk, ott azért emberfüggő is. Tehát, hogy közösen zenélünk valakivel, ott kell azért egymást, akik fölmegyünk, hogy ott van nyilván egy tapasztalat mögöttünk, hogy az ember egymás rezdüléseit ismerje, vagy megismerje, vagy nem tudom. Az az életút, amit bejárt, maga a cigányság és a zsidóság, akiket megéltek, azok nagyon-nagyon hasonlóak, és így a kultúra terén, művészet terén szerintem az érződik valahogy, az egy közös olyan dolog. Azt gondolom a zsidóságnál is, hogy
az egyik nagyon nagy eszközünk a zene, hogy olyan kifejező eszköz az érzelmeinkre, ami ezt a zenében nagyon lehet hallani, és nálunk is. Úgyhogy ez azt hiszem, ilyen téren igen. Aztán meg a kultúránk is valamilyen szinten azért már ott is, akik tartják még azt a féle meglátást, meg nálunk is, mert ugye egyre kevesebben így úgy gondolkodnak. Nem tudom, ez helyzetfüggő, tehát attól függ szerintem milyen helyzetben vagyunk. Neked egyértelmű volt mindig, hogy zenész leszel, hogy énekes leszel? Nem, egyáltalán nem. Sőt, szoktam mondani, hogy nem mi választottuk, hanem ez zene választott minket, Isten adta nekünk, hogy ez nem mi választottuk egyáltalán, hogy így legyen. Ez a véletlen, az Isten az, hogy a Mazsi lett az én párom, hogy ezt így akarta, hogy ez így legyen, és akkor aztán úgy adta magát minden, az élet, a családban, hogy többen is zenéltek, a lehetőséget is, hogy mi zenélhessünk, megismertünk olyan embereket, zenészeket, tehát mindaz, amit kaphattunk, az olyan, hogy nem mi akartunk. Tehát eleve az, hogy mi egy pár lehettünk Mazsival. Azért nálunk másként működnek a dolgok, tehát hogy mi úgy kerültünk össze, hogy mi szerettük volna egymást, tehát nehéz ezt is elmondani, meg nem is akarok belemenni, hogy a kultúránkban ugye megvan annak a részei, hogy egy fiú hogy nősül, egy lány hogy megy férjhez, de mi, hogy találkoztunk, és mi megszerettük egymást, és így ugye keresték meg a szülők egymást, hogy hát mi szeretjük egymást, hogy élhessünk együtt. Ez a legnagyobb fordulópont az én életemben is, és Mazsiéban is. Én is, ha máshoz megyek, nem biztos, hogy engem a nagy közönség ismer. A közösség lehet, de az is nem olyan szinten, hanem csak egy-egy dal erejéig esetleg. De így, hogy Mazsival mi egy pár lettünk, ugye így, hogy ő is szeret zenélni, és tudott, és volt ambíció benne, hogy igen, a gondolatainkat zenébe kifejezni, és színpadra is vihessük, és vigyük. És ez, hogy így megmaradt hosszú távon neki, ez egy nem mindennapos dolog, a közösségben sem. Mennyire fontos neked az elismerés? Az elismerés fontos, minden embernek fontos az elismerés, tehát így lettünk alkotva. De nyilván az a visszajelzés, hogy valamit jól csinálunk, vagy nem, vagy jól esik azt gondolni, hogy ez jó, amit csinálunk, és akkor ha az a visszajelzés pozitív, nyilván akkor azt jelenti nekünk, hogy jó, akkor ezt kell folytatni, mert ez az, amiben tud az ember erős lenni. Tehát kezdve ott, hogy mi régebben, aki mit tud, nem is mi jelentkeztünk, hanem az a színház igazgatója, az volt az ember, Margót István, aki annó, aki mit tudra, benevezett minket, mi erről nem is tudtunk. Tehát egy gyerekfejjel indultunk, és az ottani elismerés is nagyon jó volt, és egy olyan visszajelzés volt nekünk, hogy ez a műfaj az, amit mi tudunk csinálni, képviselni, és jól. Vagy hát afelé mutatott az irány az volt, hogy akkor ezzel, hogy mi megnyertük az akkori Ki mit tud kategóriában, győztesek lettünk, és az egy olyan visszajelzés volt nekünk is, hogy a későbbiekben ez egy olyan irányt adott, hogy például nem mentünk el a lagzis verziók felé, nem mentünk egy olyan populáris világ felé, pop felé, hanem az autentikánál megmaradtunk. Tehát az ilyenfajta elismerés az, ami fontos tud lenni, és mert irányadó az érték felé. Tehát, hogy értékes
sok szempontból a nyelvünk, a kultúránknak az olyan része, amit érdemes továbbvinni, megmutatni nem csak a mi saját fiataljainknak, hanem a nem cigány embereknek is, hogy itt vagyunk, van egy értékes részünk, ami mi vagyunk. Az autentikában mennyire tudod kiélni a kreativitást? Leginkább abban tudom. Abban nőttem fel, azt ismerem jobban. Nyilván mi is voltunk fiatalok, és hallgattunk popot, és egyebet, amit szerettünk, mai napig énekeljük, ha úgy van. De az igazán a lelkünk az autentikus része, mert ezt láttuk az idősebbektől is olyan helyzetekben, ahhoz nyúltak, és az adott egy olyan támogatást az életükbe, amit tényleg Isten adott. És ebbe érzem jobban magam. Tehát én nem tudok popot énekelni. Elénekelgetem, ha kell ilyen otthoni 4 fal között, de a lelkem az igazán a folki. Amit ti tudtok, azt nyilván közel a tökéletesre fejlesztettétek, és hogy ez hogyan fog megmaradni, ha ti már nem lesztek? Felvételekről. Felvételek. Hogyan fog? Hát próbáljuk még mi a kis fiataljainknak, a gyerekeknek továbbadni. Hála Istennek még így a kis unokák, így a családban a többi kis fiatal még azért énekelnek cigányul, a cigány nyelven is. Táncolják még a táncainkat. Addig azt mondom, hogy még jó, és így módon továbbadjuk. Meg hát azok a helyzetek, amiket ők látnak így a közösségből, amit mi is megélünk és megmutatunk nekik. Tehát mi is felelősségek vagyunk, szülők. Azt gondolom azért, hogy a mi fiataljaink lássák azt, ne csak szóban, vagy a könyvekből, amit olvas az ember, az sosem olyan, mintha megéljük azt a helyzetet, azt a pillanatot. Tehát ezekért felelősek vagyunk mi is, hogy ezeket megteremtsük. Szoktam mondani a lányomnak, de belegondolok, hogy mi milyen szerencsések voltunk, hogy a mi szüleink ezt megteremtették nekünk, észrevétlenül, tudatlanul adtak nekünk valamit, amiről ők maguk se tudták, hogy tehát nem azért adta tovább a nyelvet, vagy a zenét apámára, anyám, mert hogy odafigyelj, mert elveszik a kultúránk, tehát ott még nem ez volt, hanem ez volt az életünk, tehát a hétköznapok. Ma már ezt már jobban kell tennünk. Szoktam mondani a lányomnak, én és így a fiataloknak, hogy hát ha nem beszélsz cigányul, a kultúrát nem adod tovább, mit fogsz akkor tanítani a gyerekednek? Mit? Azt gondolod, hogy ha nem éled meg a nyelvedet, elhagyod a kultúrádat, akkor már a bőröd színe meg fog változni, akkor már nem lesz az, hogy te cigány vagy? Azt gondolod, vagy a gyerekeid majd? A bőrünk színét nem tudjuk lemosni, a formánkat nem tudjuk. Attól én még meg vagyok pecsételve, hogy cigány vagyok. Nem úgy érzed, hogy meg vagy pecsételve? Nem bánom, én ezt... Hogyne? Hát rám nézel, rögtön látod, hogy cigány vagyok. Amit én nem bánok, sőt, én ezt nyíltan vállalom, és azt, hogy cigány vagyok, igen. És ezt emelt fővel vállalom. És ezt így a gyerekeknek, fiataloknak mondom is, hogy igenis, azt, ami Isten minket ahova teremtett, és aminek teremtett, azt el kell tudni fogadni, mert nem véletlenül. Tehát az, hogy én cigánynak születtem, az Isten akaratában volt, hogy én cigány legyek, ott legyek, és így legyen, ahogy. És ezzel nem tudunk változtatni. Attól, hogy elhagyjuk a kultúránkat, a nyelvünket, nem fog változni. Nem kell ahhoz megszólalnom az utcán, hogy azt mondják, cigány vagyok. Téged érnek negatív, hogy is mondjam? Igen, napi szinten, ha kell.
Ez azért lep meg, mert hát tulajdonképpen mégiscsak Kossuth Díjas vagy. Az nincs a homlokomra írva, meg nem hordom magammal a kitűzőt és egyebet, amiket így ezzel kapcsolatosan az ember kap, tehát tárgyi dolgokat, hogy ide magamra aggatom, és akkor nem, attól nem minden ember ismer, és nem tudja, és ilyen esetben nem számít sajnos. Ez mondjuk különbség az zsidóságban, mert ott nem mindenkin látszik, és nem mindenkin egyértelműen. Igen, de a mi esetünkben igen, látszik. Tehát mi, ha le is akarnám tagadni, sem tudnám. De én úgy fogalmaznám meg, hogy ahhoz, hogy egy zsidót érjen negatív megkülönböztetés, ott legalább valamilyen interakcióba kell lépni, tehát hogy ott legalább már egy beszédhelyzetben kell lenni. Igen, nálunk nem kell. Hát tudnék helyzeteket mondani meg, amikor majd felrobbanok és kikelek magamból, és bosszant, tehát az emberek hozzáállása, akár még egy gyerekkel szemben is, aki semmit nem csinál, hogy azt érzem egyre többször, hogy egyre nagyobb a gyűlölet az emberekbe, még az előítélet, hogy egyszerűen nagyon jó az, hogy sokan vannak, akik ugye megismernek, és tisztelik a munkánkat, és tudom, hogy nincs bennük, vagyis hát az a féle előítélet, mert nyilván, ha szereti azt a cigányzenét, valószínű, akkor kedve van megismerni az adott kultúrát, embereket. De vannak, akik nem, és mondom, a pozitív élmények is szükségesek, és nagyon jó, hogy ilyen emberekkel még lehet találkozni, és vannak. De nagyon sok olyannal találkozom, akik nem is kell megszólalnom, semmit nem kell csinálnom ahhoz, hogy ő már olyan előítélettel úgy beszéljen akár, ami nem való. És azt szóvá teszed? Igen, van, hogy szóvá teszem. Volt olyan, hogy a gyerekkel mentünk az utcán, piacról jöttünk, és az autóhoz, tehát nem is az autóhoz, egy hozzákötött ilyen utánfutóhoz hozzáért a gyerek. Akkor hallom, hogy az autó tulajdonosa, de egyébként, bocsánat, egy általános dolog az, amit most mondok, hogy ezt tapasztalom. Tehát amikor atrocitás ért engem ilyenekkel, mindig az volt, hogy jó halkan mondják, hogy én halljam, de azért a többi ember ne hallja, és akkor, ha csak felcsattanok, ugye rögtön, akkor csak az van, hogy Úristen, miért kiabál ez? És akkor, ha olyan helyzet alakul, akkor hát nem értik, hogy miért, csak azt hallják, hogy én már veszekszek és kiabálok, de hogy miért? Azt senki nem hallotta, mert úgy adta elő magát a másik illető, hogy senki nem vette észre sem. És akkor visszatérek arra, hogy ez az illető elkezdte a feleségének magyarázni, hozzáér az autóhoz, és de ilyen nagyon durván és ilyen flegmasztikusan, nem tudom, érezhető volt, hogy felrúgom, és csúnyán mondja, hogy hova. És akkor én meghallottam, na, akkor elkezdtem kiabálni, veszekedni, lenáciztam, de hogy beszélsz te? És akkor, igen, ilyen helyzetekben kikelek, és kiabálok, és veszekszek, van olyan. És akkor ennyi igazából. Hogy nem hagyom magam, amikor olyan helyzet van olyan. Amikor nagyon felbosszant a helyzet. Pláne, ha úgy találnak meg pont, hogy amúgy is olyan jó kedvem van, akkor aztán minden sajnos a mi a számra jön, de nem amikor visszább fogom magam, hogy csak halkan. Az, ahol te felnőttél, az milyen közeg volt? Ahol ennyire az éneklés meg az autenticitás hétköznapi volt? Nem csak nálunk, tehát hogy otthon az én közvetlen családomban, hanem nagyobb családban, és a közösség, tehát majdnem minden családnál volt így.
akkoriban még, meg hát rögtön egymáshoz átjártak a családok, nem csak család, hanem távoliabb is, meglátogatták egymást. Tehát a személyes kapcsolat erősebb volt, mint most. És a hétköznapok is valahogy tudtak hétköznap is ünnepi hangulatot teremteni, annak a fontossága, hogy átmegyek a másikhoz, megnézem, hogy van, tehát személyesen. Jó, hogy akkor kezdett divatba jönni a házi telefon, de nem ugyanaz, hogy akkor, hogy megnézem, mi van vele, hogy vannak, jól vannak, csak úgy, spontán. Átmentek egymáshoz a családok, és csak beszélgettek. Ma ez nagyon hiányzik, hogy csak úgy. Annyira rohan a világ, annyira mindenki rohan, úgy nagyon el van mindenki magával foglalkozva, hogy csak a saját dolga, és akkor a másik nem érdekli, hogy a másikkal mi van, mi nincs. Ezek hiányoznak, és az, amikor az én szüleim állatokkal foglalkoztak, és lovakkal, elmentünk a vásárokba, vagy más világ volt, még kicsi gyerek voltam, és ott a kis gyerekfejjel, gyerekként ott szaladgáltunk, a felnőttek közt néztük, hogy hogyan adnak, vesznek, majd a nap végén tüzet gyújtanak, főznek, összeülnek, áldomást isznak a csereberére, vagy az üzletre, és elkezdenek mulatni. Ez a világ volt, amikor megkereskedtek, nagyon sok cigány ugye inkább kereskedett a munka mellett, a szüleim is dolgoztak, hétköznaponként délelőtt, aztán mentek, kereskedtek éppen mivel tudtak. Úgyhogy valahogy más volt. Sokan voltunk testvérek, ott de megvolt az a családi hangulat, hogy anyám, amikor főz, mi a gyerekek csak játszunk. Úgyhogy jó rá visszagondolni. Az a gyerekközösség is, hogy mi összejárhattunk gyerekként, a környéki gyerekekkel, vagy a családon belül átjöttünk, mentünk egymáshoz, és úgy együtt tudtunk lenni, az más volt. És nem cigány gyerekekkel is, a környéki gyerekekkel, ahogy lehetett lenni, hogy még nem az internet otthon, és nem ültünk bent a házakban, hanem kimentünk, együtt játszottunk. Ez egy külön egy más világ volt, más élményt adott. És jó rá visszagondolni, pozitív. A ti családotokat mennyire érintette a holokauszt? Az az igazság, hogy arról nem tudok olyan sokat. Maga a cigányság sem beszél annyit róla. Biztos, hogy érintettem, mert az én anyai nagyanyja, tehát mind a két nagyszülők valamikor Trianon után átmenekültek, és amikor kérdeztük, hogy ők a háború alatt merre, hova bujkáltak a családok, és akkor mondták az erdőkbe, de maga a cigány közösség nem szeret erről beszélni. Tehát az idősebbektől sose hallottunk olyat, hogy ilyenekről beszéljenek, és hogy elmondják. Maga a kultúra olyan, hogy a negatív dolgokat nem szeretik elmondani. Azt próbálják inkább elfelejteni. De ott van, hordozzák, tehát ezért nem is tudunk mi olyan sokat erről. Úgyhogy nem igazán nyíltak meg, akik ennek részesei voltak, nem mondták. Képzeld, volt Portugáliában voltunk, azt hiszem, egy előadásunk volt ott, és voltunk egy kiállításon, egy cigánynőnek a kiállításán, festőnő volt, de elfelejtettem most a nevét, nem jut eszembe, de Ausztriában élt, de magyar volt, és ők voltak ezekben a lágerekben, és 12 éves volt, azt hiszem, mikor onnan felszabadult, de megölték az egész családját, és 60 évesen tudott arról beszélni, vagy inkább megfestette. Mindaddig nem beszélt erről a családjának sem. Csak egyszer volt egy álma, és fogott, kért egy tollat, papírt, és akkor az lerajzolta azt az álmot. Na, azután kezdett el festeni,
és a családja se tudott erről, csak a festményeiből tudott erről utána. Meg hogy a riport alkalmával így megkérdezték már, hogy mit, hogy, és akkor elmondta, hogy ő volt az egyetlen túlélője. Ilyen szinten nem beszélnek róla. Egyébként milyen terveitek vannak a jövőre való tekintettel? Több formációnk van Mazsival. Van egy hallgatós anyagunk, ott duóba vagyunk a férjemmel, Mazsival, és ennek egy új anyagával készülünk. Lassan készülünk vele, mert közben más egyéb dolgunk is van. Mazsi is közben több fesztivállal foglalkozik, és ez is ugye lassítja azért az ilyenféle munkát, meg hát a hallgatós anyag, a hallgató az egy ritmustalan balladák, és ez fontos nekünk, meg a közösségben, hogy egy olyan anyagot adjunk ki, ami tényleg megállja úgy a helyét, hogy azt a lelkületet adja vissza, ami mi vagyunk, és a közösségünk. És ez azért időigényes, meg hogy fontos, milyen dalokat szeretnénk majd bemutatni. Úgyhogy így módon készülünk, előadásokra is készülünk. Már nyáron elkezdtük Mazsival, van egy trió formációnk, amivel 60 állomásos előadások vannak, már ezt elkezdtük, és az ország minden területére szeretnénk elvinni, és bemutatni azt a zenét, tehát az autentikus zenét. 4 formációnk van, Mazsié az 5., abból én kimaradok, tehát nekik is több előadásuk van, és azt még szeretném elmondani, hogy a Mazsi dolgozik több fesztiválon. A legfőbb fesztivál az a Cigánydal napja. Főhelyszín a Benczy Úrházban volt, és nagyon pozitív visszajelzése volt. Az ország többi terület és azon kívül is pozitív visszajelzések voltak, amit nagy örömmel hallunk, és örülök, hogy ezek így létrejöhettek, és az emberek pozitívnak látják. Úgyhogy ezekre készül a Mazsi, legfőképp, meg én is, amiben ugye ezzel kapcsolatosan tudom segítem. Lesz decemberben Romengó 25. évének a létje, ezt megünnepeljük majd. Tervek szerint az A38-on lesz, de ez még nem egy 100%-os dolog, most van tervezés alatt, úgyhogy az interneten majd lesz közétéve, hogy mikor, hol lesz, úgyhogy most télen el szeretnénk indítani egy klubot is, egy 8 alkalmas klubot, az a Szent Andrássy Galériában lesz, úgyhogy örömmel várunk oda is majd mindenkit. Ez mit jelent? Úgy tervezzük, hogy beszélgetések lesznek, zenégetések, olyan kevés helyen lehet most Budapesten látni cigányzenét. Tehát a zenészek is úgy keveset tudnak találkozni, akik cigányzenével is szeretnének találkozni, nem olyan sok helyen látható. És akkor ezt szeretnénk így egy több alkalommal egymás után majd valamikor megrendezni, hogy legyen ez, hogy egy kicsit többet találkozhassunk zenészek is egymással, meg nem zenészekkel is, akik úgy klubszerűen úgy szívesen jönnének, őket is szeretettel várjuk, úgyhogy ma azt hiszem hiányzik egy ilyen, egy jó pár évvel ezelőtt működtettük a klubot, ami rendszeresen volt 2 hetente nekünk, ami nagyon jól működött, és egy olyan közösségi teret és élményt adott, ami pozitív visszajelzése volt abszolút, és cigányok, nem cigányok együtt ott voltunk, és egy közös élmény volt mindenkinek.
Mikor lesz az már? Mikor lesz az már? Ai de blale, tu pensa, akkor lesz az már. Ai de blale, tu pensa, akkor lesz az már. Ez volt a Smonca, a Magyar Zsidó Kulturális Egyesület podcastje. Köszönjük, hogy velünk tartottál. A kultúra hidat teremt az emberek között. Ha te is fontosnak tartod egyesületünk munkáját, kérjük, támogasd a Magyar Zsidó Kulturális Egyesületet és a magyar zsidó kultúrát. Legyél tagunk, kövess programjainkat, vegyél részt sétáinkon, és hallgassd a Smoncát a következő hónapban is.